Sziasztok, én Balázs vagyok, Én pedig Attila. és ez itt a Budapest Films. A csatornán főleg gameplay videókat fogtok találni, amik inkább multiplayer lesz, mint a World of Warcraft, de lehet, hogy inkább single player, mint a Titan Quest vagy a COD. Ezek azért lesznek, mert valamit csak én tudok, vagy valamit csak az Attila tud felvenni. Ezen kívül találtok még a csatornánkon videókritikákat is. Ezek főleg régebbi filmek lesznek, de lesznek újabb filmek is, amik most jelennek meg. Ezeket csak egy hónap késéssel tudjuk kritizálni, de mindent megteszünk, hogy jó legyen. A leírásban majd mindig megtaláljátok a linkeket, hogy honnan tudjátok letölteni vagy megszerezni a játékokat, és a film előzeteseket is majd megtaláljátok ott. A komment szekcióban majd hagyhattok ötleteket, hogy miről csináljunk filmkritikát vagy gameplayt, ha meg lehet, akkor inkább linkeket küldjetek, és köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!